Nem, azt hiszik, hogy te videód ez. Jó. Ez megy fel YouTube-ra amúgy is. Jó, csak mondom, amúgy Magyarországon nem néznek, tehát nem értik, hogy mit beszélek a videóban, de mindegy, nem baj. Akkor ne értsék, nem? Fú, ez Robloxban meg fogom építeni ezt a pályát. Nem, amúgy nem tudom megépíteni. Még ott is van ám is a Robloxban, de azért ennyi nem király ott mindez. Szerintem nem a nullára kellett volna menni. Tehát meg akarom nézni a minusz egyet. Jó. Mert a liftes végig is be kell járni az egészet. Most azt a második is ugyanez a kör. Jó. Ez a tűzlépcső, nem? És akkor most a nullára kell menni. Itt van egy Otis logó. Most az kívülről lenne jól látható. Ez menő ez a lift. Azt kell mondjam. Max 6 személyzet van benne. És akkor itt van az Otis logó, elvileg, nem? Nem, az bentről van. Be fog menni. Itt van Otis. Na most a másik is megyünk egy kört. Jó, de hát tudod. Ja, szerintem tudom mi a probléma, az is ezt hívja meg. Ja, akár tudok egy technikát. El kell küldeni. Tökéletes technika az. Most hívhatom meg. Léci, ez jöjjön? Ez jön, ez az. Fú, gyerekek, ez barom jó. Fú. Én egyedül megyek egy kört. Hello, apot, addig várj meg, el nem menjél. Most milyen creep lenne, ha jönne valaki, mondjuk itt nem nagyon van senki. Azt gondolom. Ez YouTube. Ez YouTube-ra fog menni. Ez fölmegy. Természetesen a mínuszért is meg lesz nézve. És az Otis Gang 2-ös, most nézem. Apa, itt vagyok? Jó. Fú. Ne, elküldöm. Elküldjük a liftet. Tökéletes. Na, mehetünk?